Sziasztok, srácok, ezzel a... Én a cookies-szal játszunk. Már elkezdtük. Igen, de valami libaninka ott ugrált a Zolikának. Igen, várjatok! Ja. Várjatok! Nem érdekel, várjatok! Ide, ja nem. Jó, nem ide jön. Ez ide jön! Ja nem. De akkor sem menjetek! Majtu Mihály! De megjöttem! Jó, ha most alszik. Jó, most tegyétek azt hiszem. A lila pultot van. Fúj! Van valahol egy? Hol mutatja? Ja. Én bejövök inkább a szekrénybe vissza. Jó, én bebújok a... izébe. De vigyél be a szekrénybe! Gyere! Itt vagyok az asztalra. Látom. Hová? A mama olyan vak. Ott a szöldítés. Nem, mama, maradjon. Menjél már aludni, hát az öreg asszonyoknak nem az a dolguk, hogy aludjanak. Nem. Aludja, akkor aludva. Kap el! Hé, miért kezdődtek újra a sütemények? Nem, Van 10. Ja? Ezek azt hol vagy? Mennyi süti? én kint. Mennyi süti van már? Abba is van? Hogy kell kinyitni azt? Kattints rá! Itt van 2 süti. Mindjárt jön a mama, szóval én bebújok az asztal alá. Jön! Hogy nem? Nem most. Most igen. Nem tudok bemenni ide! Ez nem a legjobb ötlet. Jön le! Nem veszek asztalra. Ott az öreg azt hogy... Itt van nálam! Úgy van! Velköcsök mászkál. Ahogy bebújom. Júj. Na, amúgy a fűtőben vagy. Én nálam van egy kult. Nálam is van egy lila. Jó, másik. Nem. Igen. De. Alaludt. Én amúgy nem ragadtál be. Pár süti. Édesem. Ott egy süti. Ott is. Hol van neked? Miért a sok süti? Nincs több? Nincs. De megvan 21, én kint megnézem. Ott van egy. De ki kéne nyitni, és ott így nagyon sok. Ezt figyel. Jó, akkor gyertek, most Én jön a már mama. kijöttem. De most jön a mama. De kintre úgyse jön. Az igaz, kintre úgysem megy ki. De én most meg azt alá. Nem tudok elmenni. Nem jött ide be. Domi! Megy belső nézetre. Most jó van, nem tudtam már. Kintre úgyse jön. Tomi, gyere be az asztal alá! Öreg mama, hol vagy? Itt vagyok. Mi az, ugye? Jó, majd vissza a szobájába. Mehetünk ki. Kint vannak Ja, nekem egy zöld kulcs. Én nekem már, én nálam már volt. Komolyan? Aha. Halljátok? Nem, mondom. WC-be. Aha, látom. Oda be tudod törni a mamához. Igen, csak mindjárt fel kell. A 27 sütink van. Bebújjak megint. Most a szekrénybe bújok. Nem elbújtam. Bújjatok le. Még nem. Mi mit jár kell ez az öreg, az is megy? Jó, én is vagyok.
meg az asztalra. Ha bemer jönnék, ez a trükkös. Srácok, még megy a videó? Ja, Ja. Nehogy leállíts, hát. nem állítom. Én ezt játszom, hogy te is kb. 30 percet jöttik. Ha van kb. 30 sütünk, egyre kevesebb. Jó, na, itt van Jó, az- a tröccsös nem jön. Na, végre. Nekünk még kéne sütiket találni. Ma van 30. Jó. Amikor még egyet nem volt. Profi mód bekapcsolva nekem. Nekem is. Ki fogom köpni szerintem. Én nem tudok hova bújni. Jó, én elbújtam. Én nem. Egy dobol. Amúgy nekem ilyen bacon skinnem van, csak majdnem bacon skinnem. Szia, tröccsös! Amúgy nekem Szia, ilyen, tröccsös! halljátok, nekem ilyen bacon skinnem van, csak szürke bőröm és stigma. Tudom. Na, én most a hűtőbe vagyok. Meg a szekrénybe. Látják a srác. Képzel magáról, hogy te szálltál. Hát a titeket is Tudom. És mi van akkor valami? Milyen 12? Hát 38 meg 12. És 50 kell. Igen. Most már 11 kell. Az 40. Mehetünk. Ja, nem. Ugye vagyok. Jó, már csak 10. 9. 10. 9. Kerestem 8. De ki ezt kell is sütit? Azt honnan találsz? Jön megint a trottyos. Jó, én kimegyek. Én bebújtam a röstet. Szia, trottyos! Szia, Már csak trottyos! hogy süti kellene? Trottyos mama! Tudom, és mi Merjen csak bejönni ide. Hát ez a vak. Hát itt fenn azt az asztalra. Jó, de amúgy mi van akkor, ha megcsináljuk az 50 sütit? Akkor nézz engem, Zolikat. Mi van akkor, ha milyen a sütit... Kiszabadulunk a nagyitól. Vagy valami ilyesmi szerintem. Nagyon most várhatok. Na, én nézem az áron. Engem. Jó, a Domi. Mi az, hogy nincsen? Jó, Domi, De egyed! nem is megy. Egyed, Domi! Gyorsan! Egyed! Egy süti kéne. Hol van az az egy? Valahol. Hol lehet? Öreg mamának. Nem. Hol van? Menj ki! Menj ki! Én el fog kapni. A Domit is. De hol az az egy süti? Hú, be tudtam magamat munkálni ide. Egy süti kell. Jú, én nem hiszem el. És belefér a 10 percbe. Domi! Aha. Hol lehet egy süti? Egyétek a sütiket. Hát de hol? Nem találok egyet sem. Talán van valami. Ott, ahol van. Ott ugye. Hát tényleg az. Ja. Na mász ki, Domi. Megnézem reggel az öreg mamánál. Jó? Én már megnéztem, és ott tettem meg mindent. Amúgy csak engem nézel? Aha. Láttam egy lent melletted az izét, kötkös. Nem lehet újra élettem? Domi, a hűtőbe! Ott már néztem. De most! Mert újra spónolnak a sütik. Ja? Ott van, ott van. Jó. Jó, megvan. Congratulations. Na, köszönjük. Na, ennyi volt ez a videó. Itt volt velem Domi, meg az Áron. Ja, sziasztok. Na, sziasztok! Középső. Középső.